Sziasztok, srácok! Az én nevem Taka Attila, és új sorit indítok. Vagyis hát nem új sori, ez az új kezdet, második évad első része, és ha lett jó pár változtatás, ugye, na de és kezdjük, és ugye ez új update, és így mozog. Szóval nekem nagyon tetszik, és megtaláltam ezt végre. Na de kezdjük is el a sorozatot. Sziasztok! Az én nevem Tina. Igaz más lenne. Igaz az lenne a neve, hogy Takács Elizabeth Jászmin, de most így Takács Tina. Na szóval, sziasztok! Az én nevem Takács Tina, 12 éves vagyok, és még suliba járok. És állandóan gyűjtöm ezeket, nagyon tetszik. Egyszerűen imádom őket, és annyira gyönyörűek. De én most megyek, és kezet mosok, mert kell. Mindig zsíros a kezem, és a hajam is. Apával nagyon sokat szoktam nevetni, de én nagyon szeretek elmöltözködni. Főleg ide kiülni. Anya állandóan fürdik. Sosem tudja abbahagyni. Imádok fürdeni. Mindegy. És ez micsoda? De néha mindig megszomjazom. Srácok, és ez úgy lesz, ez a sorozat konkrétan nem 3, hanem 12 részig megy, utána jön a 3. évad. Összesen 161 évad lesz, szóval 161 lesz. És ezeket a táskákat én csináltam, szóval mi a virág? Úristen! És amikor... Hoppá! És én mindig ide leülök, és iszogatok. És folyton szellemek csöngetnek. De a kedvenc táskám, ez a nagyon szép is. Olyan szép. Menjünk is fel. Hát ezeket nézzétek el. De és kezdjük is el a sorozatot. Este. Ó, este van. Szemüvegemet le kell venni. Good night!
Este van. De jó volt ez a fürd. Opa. Anya a Pizsi, azt hiszem. Ennek a Pizsi, anyának a Lucia, és kész, ennyi van. Apa, és apa. Öltözzünk is át. Bro, ez a Pizsi, ez meg egy ruha. Oké. Öltözéset, és reggel. És reggel 6-kor. Fú, de jót aludtam. Na de is átesztem. Elsőnek optám. Oj, mindig hoznom kell ezt a széket ide. Fú, de utálom. Akkor folyton cipelni kell itt mindent. Arcra. Piros. Még a szemet nézzük. Azt én megfogom. De én ezt ide le is teszem. Egy kis krém. Hajfésülés, oké. A szemüvegemet azt fel kéne venni, mert ugye nem látok annyira jól. De így már jobb. Kis parfüm. Mindig kétfélét használok, mert úgy a legjobb. Kulacs. Viszem ezt. Telefont is kell vinni, azt hiszi. Szóval felkeltem. Apa, anya, keljetek fel! Oké, felkelünk. Jó. Gyertek, menjünk. Na. Hoppa. Ho. Na de, akkor Tina, mit kérsz? Én húst szeretnék, oké. Meg is sütöm az elfájárcba, vagy nem tudom mi van. Hoppá, még kell várni. Hoppá. Jó. Ebbe a rózsaszínos pohárba kérsz, vagy a nem annyira rózsaszínos. Nekem mindegy. Oké.
Tessék, drágám. Köszi, anya. Szívesen. Kinyitom egy kicsit a szellőztesen. Apa? Ilyen béke szendvicset szeretnék. Oké. Akkor egy békás szendvics. Mondom, egy békás szendvics. És akkor ilyet. Tessék, drágám. Köszönöm. Én valami édeset szeretnék. Én eszek egy kis szilvát. Egy kis epret. Nem baj. És egy szőlőt. És hát én ezzel ilyen csokis banános smoothie-t szeretnék inni. Nem bírom becsukni. Na, mindenkinek jó így vágyat. Köszönöm, nem mert... Jó, én bele is rakom. Én is belerakom. Mivel bele kell. Akkor én indulok, szerintem haza. El. Nem kell elkísérni. Nem egyedül is oda találok. Sziasztok! Megyünk. Itt is vagyok. Ez itt a lányok iskolája, szóval mindegy. Csak vissza. De fura. Itt minden. És ha ez zajt, azt közben nézzétek el, mert mindegy. Ez mindenhol fiú van. És elmondom, hogyha, mert ez lesz a második évadja, és ennek legyen mondjuk 15 rész. Bocsánat, más mondtam. De ennek legyen 15 rész. Utána jön
Az apukám egy fanboy második évadja. Szóval igen, mindennek a második évadja jön. Aminek kell. Hogy összessük át. Mindenkinek, minden lánynak. Ilyen ruhája van. Szóval mindegy. És ez ennyien vannak. Sajnos, mert megbetegedtek. Többiek. Szia, Kárti! Halló. Halló. Na hát, mivel 1, 2, 3-an megbetegedtek, de azért ennyien vagyunk. Na de hát akkor kezdjük is el az órát. Ez az. Nem bírok már odaférni. Aj. Hallod, elegem van ebből a Tinából. Nekem is elegem van, egész olyan ezt csinálja, hogy ezt csinálja, hogy Csirke vagyok. Fú, utálom Tiffany-t. Tudod, hogy mit csinál? Mit csinál amúgy az órán? Hogy kotkodács, kakas vagyok. Gyerekek, sajnálatos módon a második és a harmadik óra, a negyedik és az ötödik óra sajnos elmarad, mert nekem meg el kell mennem. Ezért beszéltem lakozni a lányoknak az iskolájában. Sziasztok! Egy fiú bent van. Ki kell mennie, ez nem a fiúskola. Bocsánat. Én akkor megyek. Na szóval, srácok, nem sokára iskola. Szóval, amikor iskola van, elmondom, hogy mikor lesznek videók. Hétfő, szerda, csütörtök, péntek, szombat, vasárnap. Szombaton 3 vagy 4 videó is ki fog jönni. Vasárnapon meg ilyen 2 darab. Na szóval, yes. És az van, hogy nálam az úgy van, hogy szombaton
szombaton fent maradhatok sokáig. De vasárnapon már nem, mert akkor tudjátok, hogy már iskola. Itthon vagyok. Itthon vagyok. Szia, kicsikém. Na, akkor pakoljuk ki is pakolok. A széket meg visszateszem ide. És már nem kaptunk leckét. Ez az. Végre. Mivel ezek, ebben tegnap voltam. Ez nem. Ez jó lesz. La. De fürdenem kell. Na akkor. Hát akkor szemcsi le. És akkor jöhet is a shampoo. Van ez a mese, hogy azt mondják, hogy shampoo. Egy gyereknek még nincs is haja. Shampoo. Ilyen is kell. Egy hajbalzsam. Shampoo. Jó, kész is vagyok. Ó, de kell pisilni. Opsi. Fúj, lányom. Gábor, nem baj, hogy elveszem a gépedet? Nem, csak én alszok, mert kell aludnom. Mert holnap megyek el messze. Oké. Shampoo. Ja, akkor megyek. És már nem sokára este, de nem mosom a sminket. Jó. Este. Ó, de jó. Már megint este. Na hát, akkor a levás. De szóval sziasztok, ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Lassan meg vagyunk 400-an. És ha tetszett, akkor lájkoljátok. Hogyha ezen a videón meg lesz kb. 20 like, akkor megcsinálom a folytatást. Sziasztok!